Ez itt a KFP videó. Ide verek, oda verek, itt vannak a pulóverek, sálap, cipó, baga, méri, ki a vagy, itt baga, méri, ez a kis nagyon szép gitárom, nagyon szép, Nekednek a fiúk, hát de a vasadi fiúk, de már mikor ezt megláttam, a fiát álltam, hogy le. Itt vannak a fiúk, hát de a vasadi fiúk, de már mindegyik a kisa, lóvéja mennyista, haj le. Kakos. Diszkó! Ez a legény olyan buja, azt sem tudja, hova dugja! Megkérdezte az anyjától, eldugja, vagy rátul! Ügyes meg kezed, üsd meg rávad, hozzáferes még egy feret, engem szeres, ne adj előtt, én csókolom meg a szára! Itt vannak a fiúk, de a vasadi fiúk, de mikor ezt megláttam, pénztet kivágtam, hogy le. Hát elmentek a fiúk, de a vasadi fiúk, mindenkire vártam, egy szép kiszárad, hogy le. Megtaláltam nálatok, leszakadt az ágyatok! Úgy nem csökkent ropogott, a szabály a szotyogott! Jó! Tettél nekem egy pulykát, egy fehéret, egy banát! Dugd be babám a pulykát, miért nem vettél egy formát? Jó vagy? Nem is ember, ki nem részeg, iszom, amíg élek, meddig már nem szent a lélek. Ez megy a KFP filmbe. Ja. Egy aprócska falu is, vagy 5000 lakos az élet, uncsi a hangulat lapos, de ez nem így van, csak egyesek szerint, akik nem tudják, hogy játsszák az élet nevük így. Igaz, hogy hétköznap dolgoznak az emberek, de hétvégén mindenki emberek megfáradnak rendesen, ha eljön a péntek. A fárasztó hitnek így vetnek véget. Kötösek a tesók, pipecek a csajok, bömbölő zene, kélyes ricsajok, frankó a környék, tiszta szívből gondolom, még szép, hogy jó, hiszen ez itt az otthonom. Mit neked Amerika, azt mondod, jó hely? Ki vagy nem leszel jó fej, csak egy hely van, ami a fámát viszi, és ez nem más, mint rákot. Mit neked Amerika, azt mondod, jó hely? Attól, hogy ki vagy nem leszel jó fej, csak egy hely van, ami a fámát viszi, és ez nem más, mint rákot. Itt is kék az ég, a fű pedig zöld, van hely, hol a gondjaidat elfüstöld. Van egy pár bunkó, de rengeteg a jó fej, sok tögös cica, de nem ettől jó hely. Jönnek az emberek, és tudják mi a jó, lehet döglesztő meleg, vagy szakadhat a hó. Lakhelyemül én csak egyet kívánok, gyullap ki rátok. Lehet, hogy pici ez a rátos, nem egy Las Vegas, de itt is minden klíma előtt van egy glass terasz. Na meg
fehér nép. Lehet, hogy orgiák is vannak, ó, még szép. Itt neked Amerika, azt mondod, jó hely. Attól, hogy ilyen ki vagy, nem leszel jó fej. Csak egy hely van, ami a pálmát viszi, és ez nem más, mint Rákot City. Itt neked Amerika, azt mondod, jó hely. Attól, hogy ilyen ki vagy, nem leszel jó fej. Csak egy hely van, ami a pálmát viszi, és ez nem más, mint Rákot City. Zajlik az életbe, tehát kultúremberek. Unalom, mi az? Programban rengeteg duhajkodások, de meg a Tibornya parti. Leginkább csak ezt élvezik a bajtik. Ha meccs van, teljesen megtelik a parti. KFP.